Immár 71. alkalommal adták át a Magyar Örökségdíjat. Az elismerést személy vagy intézmény kaphatja, aki teljesítményével hozzájárul a magyar önazonosság tudat terjesztéséhez és felemeléséhez. A díjat ezúttal 7 kitüntetett vette át. A magyar nemzeti értékek sokszínűségének felmutatásáról, valamint a hazához való tartozás öröméről szól a Magyar Örökségdíj. A mai 71. díjátadási ünnepség 7 kitüntetettje a határokon, sőt kontinenseken túl is megtalálható kulturális értékek bemutatásával járul hozzá az egymást erősítő nemzedékekre átörökített összetartozás élményének újbóli megéléséhez. Elsőként ezúttal a Pető Intézet részesült az elismerésben egyedülálló fél évszázados gyógyító és oktató tevékenysége miatt. Pető András és a Pető Intézet munkája, a Petőféle módszer, vagyis a konduktív mozgáspedagógia küzdelmes hazai elfogadtatása ellenére ma a világon talán a leggyakrabban emlegetett magyar gyógyító eljárás.